aztán visszakapja, így most már lehetne helyzet, de visszaérnek a Siófokiak, ez így nem jó. De még Horváth egy utoléri, visszateszi Walternak, még mindig lehet helyzet. Ott is van a gól! Artem Rudnevs betalál! Harmadik mérkőzésén. Én már azt mondtam szinte, hogy oda a helyzet, de Horváth András megmentette, Walter pedig gyönyörűen ívelte Rudnevs fejére, aki egy csuka fejessel az ötösön belülről bebólintotta az ET egyenlítő találatát itt a 10. percben. Itt Zalaegerszegen potyognak a gólok, de csak félig lehetünk ezzel elégedettek hazai szempontból, hiszen 2-t rugott az ETE, illetve 2-t fejelt, és 2-t rugott a Siófok is, úgyhogy 2-2. Most olyan egy újabb szöglet, megint a rövid felé, és Milinta a vonalról, mert Rudnevs gól! A harmadik fejes is bent van! Rudnevs, Artyom, második találata a meccsen, 3-2 az ET-nek. Már az első fejes is veszélyes volt, Milinta a gólvonalon fogta, azt nem tudom, kibólintotta rá. A kipattanónál Rudnevs pedig nagyon okosan átfejelte a hosszú sarokba a labdát. Míg a vendégeknél inkább 4-4-2-es. Gól! Rudnevs nagyon szép egyéni akció után megszerezte az ETS számára a vezetést. Aki most kapcsolódott be a közvetítésbe, vagy csak pár perce nézi, az egyből egy gólt láthatott nem olyan sok játék után, és már is itt van Rudnevs előtt a következő lehetőség, 2-0! 2 percen belül 2 gólt az Zalaegerszeg. Artyom Rudnevs góljával, 2-0. Hát nagyon összezuhant a Lombard, és ezúttal Rudnevs nem hibázt el, úgy, mint Horváth indításánál. Ez meg a 40. perc eseménye volt. Azt a mindenit. 8. percben járunk 0-0. Horváth András felé középre, Pavicevic. Rudnevs felé, ez viszont helyzet lett, Rudnevs, gól! 1-0 az ET-nek! Artyom Rudnevs az északi csörtető! Betalál! Hát őt nehéz tartani, hogyha megindul elől, de most kapott egy óriási labdát Darko Pavicevictől a 9. percben, és kibikázta a hosszút. Remek kezdés itt Zalaegerszegen hazai részről. Kámber hosszú indítása Rudnevsé, Sluka kérné, most kapja a szlovák. Megy mellette Rudnevs, de ő Pavicevicet ugratja ki a túloldalon, nincs les. Pavicevic jön a beívelés, Rudnevs, ott a második! A gól passzadó! Bravo! 2-0! 20 másodperce ment a második félidő, amikor büntetőhöz jut az ETE. Az biztos, hogy a labda mögött Artyom Rudnevs, és belövi! 2-1, ismét hazai előny. És ez volt neki a 6. bajnoki gólja. De lőtt már a kupában is. Ez nagyon jó labda, Rudnevs Zicser, Rudnevs még egy csel, és ez már bent van. Nem csak 11-es akcióból is eredményes Rudnevs, és így már 7 gólnál jár, 3-1, azt gondolom, hogy ezzel itt a 74. percben valószínűleg eldőlt a meccs. Ez egy nagyszerű labda, kinyílt a vasas, és hihetetlen higgadtan csinálta Artyom Rudnevs.
magas földi beadása. Tisztán fejelhet, és bent van. Valóban innen is úgy tűnt, hogy becsorgott a labda a gólvonalon túlra. Vezet a Zalaegerszeg a 39. perc végén. Egy pontos beadás után. A mérkőzés 39. percében megszerezte a vezetést a vendég Zalaegerszeg. Említettem, hogy Vojinovics a pályán lévő nyíregyháziak közül egyik legértékesebb játékos. Ugyanez Baszár Gézára, másik kapusra is igaz. Szép labdalevétel Lukától. Ott a beadás, Rudnevs 2-0. Ez a második gólja a lett fiúnak. Második félidő 8. percében. A mérkőzés 53. percében a vendég 11-es számú játékos által Rudnevs a második gólját szerezte, ezzel a találkozó állása Nyíregyháza Spartacus FC, Zalaegerszeg FC 0-2. Laszán. Megint nagy helyzet. Ott a negyedik. Rudnevs. A harmadik gólja a mérkőzésen. És akkor ezzel eldőlt, hogy ki a mezőny legjobbja. 35. perc a második félidőben. 0-4. Csank János egyébként beszélt arról, hogy persze ismeri a Debrecen játékos állományát, és biztos volt abban, hogy a sok sérülés miatt nem tudta úgy rotálni a csapatát Herceg András a megterhelés közepette, hogy szerette volna. Ennek is tudható a fáradtság nyilván, hogy elsősorban ennek tudható be. Ez is jó labda, az Luka! Vissza Rudnevs, szép! 3-2! Potyognak. És potyognak. Ugye a Nemzeti Sportnak van egy ilyen rovata, amikor elkezdődik végre az előkészületi mérkőzések sorozata. Luka fölpörgeti, odaadja Rudnevsnek, Nem volt könnyű eltalálni. ahogy jön futtából.